Nagy reményekkel indult el annak idején a gyulai komlószálloda felújítása, ám több mint egy éve a kivitelezés körülbelül 80%-ánál hirtelen abba maradtak a munkálatok. Azonnal megindultak a találgatások, vajon milyen nehézségek miatt szakadt meg a beruházás. Nos, mint ahogy azt a Békesugár úton járva sokan láthatták a napokban, újult erővel indult meg ismét a munka, mind az épületen belül, mind pedig körülötte. A tulajdonos Rapport István elmondta, az önerő és a pályázati támogatás mellett banki hitel felvétele vált szükségessé, ám itt nem az elképzelések szerint alakultak a dolgok. Sajnos a közelmúltban kicsúcsosodott banki botrányoknak mi is szenvedő alanyai voltunk, mind forintálisan, mind időben. Konkrétan olyan másfél évig játszottak velünk, vagy húzták, vonták az ígéretekkel, halmoztak el minket, mindenféle befizetéseknek mindennek elegettéve. Miután ez a botrány kitudódott, mi is más bank után néztünk, ennek közel fél éve. Ennyi ideig tart, még az új forrásokat beszereztük. Gyakorlatilag erre a múlt héten pont került. Nem is késlekedünk, tehát azonnal, ahogy ez a banki szerződés aláírása került, és az első folyosítások már megtörténtek, így nyilvánvaló mi is neki láttunk a projekt befejezésének. A beruházás költsége már most meghaladja a 800 milliót a tervezett 650-nel szemben, hiszen olyan korábban még előre nem látható költségek merültek fel, mint például a jelenlegi tűzvédelmi előírások miatt beépített tűzgátló ajtó. A helyiek örülnek, hogy megújul Gyula egyik legpatinásabb épülete, sőt, van, aki akkor látogat haza, ha ismét üzemel a szálloda. Én leszek az első, aki meglátogatom nyitáskor, sőt, van egy osztálytársam, aki Pesten él. A férje azt mondta, hogy csak akkor fog hazajönni, ha újra kinyit a komló. 80 akárhány éves. De ő valamikor oda járt kártyázni, és nagyon szerette, gondolom én, mert én is. Itt vagyunk a szállodai éttermének a galériájában, ami szerves kapcsolatot képez az étteremmel. Az étterem előtt most alakítunk ki egy 60 fő befogadására képes kinti teraszt. Rapport István itt már a jelenlegi munkálatokról beszél, az emeleti részek és a szobák szinte már kész állapotban vannak, a szobák nagy részében már a bútorzat is a helyére került, itt már csak a belső szerelvényezés van hátra. A legkomolyabb elmaradás a földszinti részen tapasztalható, ezen belül is az étterem és a konyha, a recepció, a kávézó és a külső terasz kialakítása igényli a legtöbb munkát, valamint a homlokzati díszítések. Az épület előtti terasz kialakítása miatt megszüntetett parkolók helyére 5 újat alakítanak ki a szálloda hátsó részénél. Bár a pályázatot 2 csillagos szállodára nyerte meg a vállalkozó, a szolgáltatások színvonala a kor elvárásainak megfelelően 3, illetve 4 csillagosak. A kivitelezés során nagy hangsúlyt kapott a megújuló energia. A fűtésünk, szellőzésünk, nyilvánvaló a világítás is csak tisztán elektromos árammal fog működni. Ennek megfelelően elég komoly napelem rendszert építettünk ki a házon, aminek a tartószerkezetei már láthatóak. Körülbelül 2 hét múlva érkeznek meg a napelemek, ami után felszerelésre is kerül. Ez nyilvánvaló hosszú távon fog megtérülni, de számításaink szerint így jelentős energiaköltséget takaríthatunk meg. A szálloda 37 lakóegységében 18 nappalival és hálószobával rendelkező lakosztály található, így teltház esetén 120 vendéget tudnak egyszerre fogadni. A komplexum szolgáltatásait, mint a wellness-t, a kávézót vagy az éttermet a külsős vendégek is igénybe vehetik majd. A komlószálloda tervezett indításának határideje idén szeptember közepe.